Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban nem más fogja megcsinálni a sminkemet, mint az én kis cucki-muki szemfetszem. Ugye, Krampi, várod már? Rendben, Krampi, először is válasz nekem egy szemhéjszínt. Rendben, a kék palettából. Ó, rendben, a világos. Kérlek, válasz nekem egy ecsetet is. Rendben, akkor most a szemhéjamra rákenem ezt a kis világos színt. Szóval srácok, azt a világos színt fogom most felkenni a szemhéjamra. Kész is vagyok, mint láthatjátok, és akkor most Krampi, kérlek, válasz nekem egy rúst. Rendben. Krampi a lila rúst választotta. Oké, Krampi, most pedig hát az alapozóból csak egy fajtán van, de hamarosan megjön a másik alapozóm is. Szóval kenjünk fel egy kis alapozót is. Jó, tudom, hogy ezt nem most kellett volna. Na, Krampi, fésülködjek, vagy ne? Rendben, szerencsére Krampi ismer engem, szóval fésülködni fogok. Krampi, rakjak fel maszkot. Igen, Krampi jól ismer. Gyors fixáló. Bedobok még egy rágót. Kis parfüm. Outfit. Ezt a ruhát választottam, ugyanis buliba megyünk. Na. Kész is az outfit. És akkor Krampi még válasz nekem az outfitemhez illő kis lajhárt. Rendben. Akkor hát ezt a kis szatyrit viszem. Ugye a bankkártyámmal, selfie bottal és nyilván Krampival. Na srácok, a buliról majd közvetítek. Sziasztok!